Sziasztok! Én Tóth Máté vagyok, pszichológus, ez pedig a Nyugi Meló legújabb videója, melynek témája egy olyan szempont, melyre sokszor sem a munkáltatók, sem az idősebb munkavállalók nem gondolnak, ez pedig az idősebb munkavállalók alkalmazásának emocionális szempontja, mely a hatékonyságra, a szervezet konfliktus kezelésére és összességében a szervezet alkalmazottainak jólétére is pozitív hatást gyakorolhat. Ha pszichológiai szempontból próbáljuk megvizsgálni a modern munkahelyeket, akkor sok esetben nem túl rózsás a helyzet. A felgyorsult munkatempó, a megnövekedett elvárások, a jelentősebb nyomás, a bizonytalanság és a változások folyamatos érkezése alapvetően megnövelte a munkavállalók stressz szintjét. Egyértelműen több a konfliktus, és magasabb az általam említett stressz szintje, és ez oda vezet, hogy szükség van olyan kompenzációra, olyan megoldásokra is a munkáltatók, illetve közösen a munkavállalók részéről, melyek segítenek stabilizálni a munkavállalók érzelmi világát, és hát ebben a többgenerációs munkahelyek is segítenek. Itt azért az ilyen jellegű munkakörnyezetben az idősebb munkavállalók lehetnek az egyik kulcsfaktor a megnövekedett munkahelyi stressz, az érzelmi instabilizálódás stabilizálására, egyfajta érzelmi horgonyként tudnak ők működni. Nem csak szakmai tudásra, nem csak szakemberekre van szükség, hanem olyan horgonyokra, amikről az előbb beszéltem, akik segítenek a munkavégzés emberi oldalát hatékonyabbá tenni, és az idősebb munkavállalók sajátosságaiknak köszönhetően kiválóan megfelelnek erre a célra. Amiről az előző dián meséltem, az elsősorban a szocioemocionális szelektivitás elméletén alapul. Carstensen nevéhez fűződik ez az elmélet, ilyen szép hosszú neve van, összességében arról szól, egy olyan életút elméletről beszélünk, mely az idősödés során azt írja le, hogy ahogy az emberek idősödnek, ahogy az életünkben előrébb jutunk, úgy szűkülnek a társas növekedési szükségleteink, és ehelyett a jövőorientáció helyett sokkal inkább a jelenre fókuszálunk, a saját érzelmi jólétünkre fókuszálunk, arra fókuszálunk, ahogy idősödünk, hogy a saját érzelmi elégedettségünk és a kapcsolataink, a mélyebb kapcsolataink minősége legyenek a helyükön. És ennek köszönhetően, ennek az elméletnek, vagy ebből az elméletből következik az is, hogy az idősebb munkavállalók kiválóan stabilizálják azokat a konfliktusokat, kiválóan simítják el azokat az érzelmileg túlfűtött, stresszes, nyomasztó helyzeteket, melyekben a fiatalabb generáció, hát nem is elvérzik, de egyértelműen sokkal inkább nehezebben küzd meg. Az idősebb munkavállalók az elmélet alapján jobban priorizálják a fontosabb érzéseiket. Kerülik a felesleges konfliktusokat, nem súrlódnak, nem keresik a bajt akkor, ahol nem kéne. És nagyobb hangsúlyt helyeznek a pozitív szempontokra, a pozitív kapcsolatokra, a munka pozitívabb oldalára. Na, ahogy említettem, az elmélet alapján a mélyebb, közelebbi kapcsolatok elmélyítésére fókuszálnak, és alapvetően jobban szabályozzák az érzelmeiket, kevésbé impulzívak. És ez nem csak, hogy az őket érintő konfliktusokban jön jól, de amikor ők kívülállók, akkor is kiválóan tudnak mediálni egy-egy helyzetet. Munkahelyi szempontból ennek számos pozitív eredménye van. Ott van például, hogy kevesebb impulzív reakcióval kell megküzdeni, hogyha idősebb munkavállalókat alkalmaz valaki. Nyugodtabb a kommunikációjuk, főleg olyan helyzetekben, ahol, ahogy említettem, stressz, elégedetlenség, nagyobb vagy jelentősebb nyomás alatt kell dolgozni. Kevesebb a dráma, illetve egyfajta magasabb szintű érzelmi biztonság alakul ki, egyfajta érzelmileg biztonságos légkör alakul ki, melynek a pszichológiai vagy tudományos magyarázata a legtöbb kutatás szerint az,
hogy azzal, hogy valaki idősebbé válik, azzal jobban szabályozza az érzelmeit, szélesebb körű érzelemszabályozási stratégiákkal rendelkezik, főleg stressz helyzetben. Tehát összességében a szocioemocionális szelektivitás elmélete szerint az idősebb munkavállalók eredendően jobban kezelik az érzelmeket és mások érzelmeit is, és ez pozitív hatással van a munkahelyre is. Lássuk, hogy ez a pozitív hatás ez miben nyilvánul meg. Azzal, hogy érzelmi stabilitással jellemezhetünk egy idősebb munkavállalót, azzal úgymond megfertőzik a többi munkavállalót és a kollégákat is, hiszen az érzelmek azok társas úton terjednek. Ha valaki érzelmileg stabil, higgadtságot és nyugalmat sugároz magából, az a többiekre is átterjed egy-egy stressz helyzetben. Arról nem is beszélve, hogyha pánikhelyzet van, akkor különösen fontos, hogy legyenek olyan szereplők egy csapatban, vagy egy cégnél, akik higgadtságot, nyugalmat, biztonságérzetet tudnak sugározni magukból, és ezáltal azt is teremteni. A racionalitás szempontját helyezik ők előtérbe, akkor, amikor mások esetleg erősebb érzelmi hatásra, inkább a szubjektív impulzusaik alapján folytatnak le egy vitát. És ennek köszönhetően az idősebb munkavállalók közvetlenül hatnak pozitív értelemben a csapat teljesítményére, illetve a csapatdinamikákra is. Hiszen, hogyha csökkennek a konfliktusok, és kevesebb konfliktusról beszélünk, akkor kevesebb stressz fogja jellemezni majd az adott csapatot, az adott céget, és így döntéshelyzetekben, főleg nyomás alatt, főleg időnyomás alatt is hatékonyabban tudnak majd a döntéshozók megfelelő döntéseket hozni. Jó elején beszéltem az idősebb munkavállalókról, mint érzelmi horgonypontokról. Itt ők egyfajta lelki mentorokként is működhetnek egy-egy cégnél, érzelemszabályozási mentorokként is működhetnek. Mert hogy lehet, hogy a fiatalabbak, gyorsabbak, dinamikusabbak, a digitális tudásuk az magasabb szintű, de jobban is szoronganak. És alapvetően több kutatás is bizonyítja, hogy érzelemszabályozási szempontból, korukból és a generációjukból következőleg kevésbé ügyesek, mint az idősebb generációk. És ebben egy idősebb munkavállaló kiválóan tud segíteni. Adhatnak perspektívát. Akkor, amikor egy fiatalabb munkavállaló úgy érzi, hogy kilátástalan a helyzete, akkor a megfelelő perspektívára rávilágíthatnak. Türelemre inthetik őket, és hát megnyugtathatják őket akkor, amikor már egy fiatalabb munkavállalónak elfogyna a türelme. Tapasztalati bölcsesség alatt azt érthetjük, hogy egyrészt szakmai információs szinten is segíthetik a fiatalabb generációkat, de a tapasztalati bölcsesség alatt érthetjük ezt emberi szinten is, hogy hogyan történnek a dolgok, hogy sokszor minden rendben lesz, és egy-egy jó szó, vagy akár csak a kisugárzásra egy idősebb munkavállalónak elképesztő sokat tud adni a teljes munkaerőnek. Illetve krízis helyzetben stabilitást és emberi kapcsolatok megőrzését is tudják támogatni. Ezt azért is mondtam egyszerre, mert nagyon sok esetben egy krízis helyzetben nagy nyomás alatt, jelentős stressz alatt rettentően tudnak romolni kollegiális, szoros emberi kapcsolatok, de egy idősebb munkavállaló, aki megfelelően tudja átlátni a helyzetet és szabályozza az érzelmeit, az képes segíteni áthidalni egy-egy konfliktust, és ezáltal megőrizni a csapatdinamika egészséges működését. Mit nyer ezzel az idősebb munkavállaló? Egyrészt az önértékelése és az identitása egyértelműen pozitív irányú változásokat tapasztalhat. Ide vehetjük azt is, hogy hatékonyabbnak, fontosabbnak érezheti magát egy munkavállaló, egy idősebb munkavállaló, hogyha van egy ilyen szerepe. Ugyanígy az emberi kapcsolatok mélysége szempontjából is beszélhetünk egyfajta hasznosságérzetről, fontosságérzetről, illetve a generativitás élményét is biztosíthatja azt, hogy egy idősebb munkavállalóra is szükség van, fontos szükség van, és értéket tud teremteni. És hát arról aztán már tényleg csak említésszerűen kell beszélnünk, hogy a mentális jólét is ilyen irányba mozdulhat, pozitív irányba mozdulhat, ugyanis az aktív, a munkában való aktív részvétel, a fontosságérzet megélése, az védőháló lehet olyan, akár idősebb korban is kockázatos mentális betegségek kapcsán, mint a depresszió,
illetve itt azért egy összességében egy általános jellegű mentális jóllétről is beszélhetünk akkor, amikor valaki azt érzi és azt éli meg, hogy ő fontos, hogy rá szükség van, hogy ő aktívan részt vehet, akár nem csak a munkavállalásban, a munka tevékenység elvégzésében, de a munkán kívüli emberi konfliktusok rendezésében is. A videó fő üzenete tehát az, hogy az idősebb munkavállalók alkalmazása az egy szuper lehetőség a munkáltatók számára, hogy az érzelmi stabilitást ne csak fenntartsák, de akár még inkább elősegítsék a saját munkahelyükön. Én köszönöm a figyelmeteket, találkozunk a következő videóban, addig is sziasztok!